Hello, hello, hello! Üdv a 8. részben. Nos, az előző rész eléggé jól sikerült szerintem ismét, végre. Végre azt érzem, hogy hát eléggé szépen alakulunk, és nem azt, hogy hát nem érteném, hogy mi történik. Szóval, ja, a 7. rész is jól ért véget, remélem a 8. rész is jól fog folytatódni. Vannak aggájaim, hogy vajon ezzel tényleg jót teszek-e mindenkinek, de én igyekszem tényleg jól tenni mindenkinek, hogy tényleg az legyen, hogy mindenki kap egy pozitív végkifejletet, és senkinek nem fog semmi baj esni. Hát igen, szegény Connort párszor megöltem, de hát nem tudom, hogy jó vagy rossz, de ebből mindig volt úgy. Viszont Kara és Marcus, ők azok, akiket hát nagyon óvatosnak kell velük lennem, de folytassuk, mert nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi fog történni. Tadá! Folytatás! Valaki azt kérdezte, mi az a D-terv? Nos, az nem egy terv. Az egy küldetés. Amikor a net megjelenik a streamtől, amikor a kép lefagy, a hang késik, és a chat csak annyit ír, mana, pixeltica lettél, akkor lép életbe a D-terv. D, mint dob magnetet egy kávéárával. D, mint a mérfaj mellem megint. D, mint diabetítés helyett dinamikus mozgás. Ez egy kofis gyűjtés, hogy ne csak a lelkesedésem legyen erős, hanem a net is. És már 37%-on állunk, nagyon-nagyon nagy köszi mindenkinek. Támogass te is a D-tervet. Link a leírásban. Köszi. Hello, hello! Üdvözlöm! Lássuk, ma milyen döntéseket hoz. Jaj, Chloe. Én... Rami, én mondjad. valamilyen hibát észlelek a programomban. Tessék? Ez aggasztó. Nem mondott tovább. Jól van, Chloe. Na jó, folytassuk még össze a gondolatait. Jó, oké, nem várok tovább, kedves Chloe, ne haragudj. Na nézzük, kivel folytatjuk. Jaj. Marcus. Esik a hó, néztek, milyen szép. Nagyon szép. Mi a feladatunk viszont, azt nem tudom. Élvezd a magányt, oké. Azt mondja, ki tudunk valószínűleg sétálni oda. Ott van egy újság. A zongora, meg ott van valami. Jó, kezdjük a távolibbal szerintem. Megfog. Marcus, megfog. Ez micsoda? Oh, tükör. Mindig annyira szép, hogy más színű a szeme. Mondjuk a háttértől sztoria nem szép, ahogy szereztük, de túlélésért bármit, vagy nem tudom. Itt van egy kis újság. Ugye? Ugye? Vendőklázadás, nem... Androidok látok, előbb bújtak a csatorna nyílásból, és kirakat üvegeket zúztak. Hát ez mondjuk úgy nem jó, de... Erőszakosan viselkedő androidok? Nem viselkedtünk erről. Mi a fene az újság már megint? Tüzet kellett nyitniuk? Hát persze.
hibásan működő gépekre. Azt mondja, engem személyesen a főkolompos támadott meg, egy késsel fenyegetett, nagyon meg voltam rémülve. Mi a fene ez az újság? Na jó, ezt letesszük. Hú, na jó, inkább tegyük le, mert ebből semmi nem volt igaz, és aztán még a zongorát tudjuk megnézni. De ez nagyon bosszantó volt. Senki nem fenyegettem, senki késsel. Tudunk játszani? Csak aztán megnézzük. Hát ez gyors játék volt, kiléptem. Na, üljünk vissza szépen. Aha, Markus, ne sétálj oda. Én még zongorázni akartam. Kíváncsi Hello, voltam, Nóri. merre lehetsz. Gondolkodtam. Szeretek itt lenni. Gyakran jövök ide. Mintha egyedül lennék a világban. Több száz társunkat felszabadítottuk, és egyre többen jönnek ide. Reménnyel telve érkeznek Jerichóba. Valami megváltozott. Nyomaszt valami? Következő lépés, hazugság. Hát a követő. Engedelmeskednek nekem kérdés nélkül. És ez a hatalom jó érzés. De egyúttal félelmetes is. A média tele van az este történtekkel. Olvastuk. Az emberek megrémültek. Attól félnek, háború lesz. Sok társunkat elégették a tetteink miatt. Az emberek nem fognak szabadságot adni nekünk. Pessimista, fatalista, eltökélt. Optimisták vagyunk, Nem teljes minden optimisták ember vagyunk. egyforma. Néhányan megértik, hogy nem állhatnak a célunk útjába. Nem sokat meséltél magadról, mióta velünk vagy. Hát te sem. Milyen volt az életed Jericho előtt? Igazság, őszinte, kikerülés, igazság. Egy idős Nem embert tudtunk. gondoztam. Mintha az apám lett volna. Megmutatta, hogy együtt tudnánk élni az emberekkel. Távozás, na, úgy Nórikának a múltját nézzük. És mi van Mondta veled? bármit. Soha nem beszéltél magadról. Mesélj valamit. Nem akarok beszélni róla. Hát persze. A másik Nor. Na. Igen. Az üzletben lévő android. A múltadra emlékeztet, igaz? Bizalom, agresszív, kíváncsi, megértő. Norsz, együtt harcolunk. A bizalomhoz ismernünk kell a másikat. Egy semmi voltam. Akit a testi örömök kielégítésére programoztak. Ó, Csak egy játék voltam nekik. Egyik nap egy férfi kibérelt. És valamiért rájöttem, hogy ezt nem bírom tovább. Megfojtottam és elszöktem. Tessék, most már tudod. ajajaj. Elmondanom.
Én láttam az emlékeit. Karl háza, amikor otthagytak meghalni. Én is láttam az emlékeit. Az Eden Club. A halálát annak az embernek, mintha én is ott lettem volna. Nos! Hát ez érdekes volt. Na, ez kicsoda? Azt a... Simon! Én mondtam, hogy nem kell megölnünk őt. Hát hello! Na, ez egy nagyon jó kifejlet volt, hogy nem öltük meg, akkor visszatért. Most megint hol vagyunk? Ez öngyilkosság. Mind meghalunk. Kérlek, Markus, még nem késő meggondolni magad. Te ezt nem érted. Végre megmutatjuk magunkat. Fontos nap ez a népünknek. Lemészárolnak minket. Ezt a kockázatot vállalnunk kell a Jaj, de fajtánkért. rossz előérzetem van. Markus, kérlek, ne tedd. Megértik. Megértetjük velük. Ez az egyetlen mód. Szóval akkor néped összehívása, még több android aktiválása. Az jó. Az itteni androidok csatlakozhatnának. Minél többen vagy... Ez nagyon jó. annál jobb. Te android vagy? Szia! Igen. És nem tudok hozzá, de hogy nem. Haha, tudtam. Tudtam. Szabad vagy. Szóval ezt kell csináljam. Értem, oké. Okay. És egy android, igaz? Igaz, bizony. Szabad vagy. Jézusom. Gyere velünk. Imádom, hogy háttérre meg ilyen összeesküvés elméletes dolgokat beszélnek. Te is android vagy, ugye? Szabadok vagytok. Oké. Okay. Addig van 4. Tényleg, megcsúsztál és mindkét kezed az ő mellé landolt. Jesus. Milyen beszélgetés folyik itt mögöttem. Na jó, haladjunk tovább. Jó, ki tudunk menni, jól van. Na végre! 10 perce várok. Szabad vagy. Hé! Mit képzelsz, hová mész? Gyere vissza! Mar... Hű, de úgy néz ki hátulról, mint ott. Itt is egy lány. Szabad vagy. Ott volt még egy. Ott egy bácsi, vagy több bácsi. Megkérlek, zárd le az utcát. Ó, oké. Arra fel nem tudunk menni. Van itt még android? Ott a parkolóban van 2, meg a zebránál van 1. Szóval itt van 1. Szabad vagy. Hány embert kell beszednem? Az összeset, mi? Jó, Markus. Errefelé egyenesen. Többé nem szolgák vagytok.
hanem szabadok. Nagyon jó, nagyon jó. Aztán vagyunk 10. És amúgy nem tudom, miért jöttem át. Aha. Értem, oda menjek, értem, jól van. Csatornámból is jönnek fel, hát persze. Ja, bocsánat. Csak egy másodperc elbambultam. Oké. Ott egy kara. Mi ott egy kara? Szabad vagy. Hű, már ilyen távba is működik nekünk, nagyon jó. Oké, vonulj fel, értem, szóval most akkor felvonulunk. 43-an vagyunk. A 55-ön, oké. Ennek jó vége lesz. Nagyon jó. Várj, mégis hova mész? Jézusomat, mi android megint meghalod. Aha, akkor tudtunk vele csinálni, majd tudtam. Csak mindig összekeverem a két kezemet. Olyan békésnek tűnik, de... Mi a francot csinálnak? Hé! Oszoljanak fel! Oszoljanak most azonnal! Ez parancs! Azt a jó kurva életbe! Hűha. Hűha. Központ, itt a 457-es járőr. Egy csomó android van itt. Élünk, tudom, egyenlő több jogok, száz. szabadság. Élünk. Ezer is. Lények vagyunk. Vannak az utcán. Oké, skandálunk, oké. Egyenlő jogokat. Egy nép vagyunk. Egy nép vagyunk. Egy nép
Ezeknél fegyver van. Azért jöttünk, hogy békésen demonstráljunk. És elmondjuk, hogy élőlények vagyunk. Mi csak szabadon akarunk élni. Ez egy illegális gyülekezés. Oszoljanak fel, vagy tüzet nyitunk. Jaj, Istenem. Nem ártottunk senkinek. Nem akarunk bajt. És nem is akarunk senkit bántani. Viszont nem megyünk sehová, amíg nem biztosítottuk a szabadságunkat. Ismétlem, ez egy illegális gyülekezés. Ha most azonnal nem oszolnak fel, akkor lőni fogunk. Markus, meg fognak ölni minket. Támadnunk kell. Többen vagyunk, Biztos, hogy legyőzhetjük nem őket. támadok. A támadással háborút indítunk. Békét kell feléjük mutatnunk. Ki kell tartanunk, még ha ez az életünkbe is kerül. Ha meghalunk, minden elveszik. Markus, mennünk kell. Most, amíg lehet. Ez az utolsó esélyük. Ajajaj. Oszoljanak fel, vagy meghalnak. Támadás, nem tágítunk, feloszlás. Meg kell mutatnunk, hogy nem hátrálunk. Nem tágítunk. Itt fogunk maradni. Erről nem volt szó. Ez az utolsó esélyük! Erősnek kell maradnunk. Ki kell tartanunk minden áron. Kérlek, Josh. Markus, nem hagyhatjuk, hogy harc nélkül lemészároljanak. Támadás, nem tágítunk, feloszlás. Nem mozdulunk. Nem mozdulunk. Ne lőjetek, ne lőjetek. Markus, mit csinálsz? Megölnek minket! Roham, feláldozás, futás. Kit áldozunk fel, magunkat? Fussunk. Futás! Nem. Nem szabad Márkuszt feláldoznunk. Gyere, Markus. Mennünk kell. Ah. Ez nagyon rossz volt. Most elvárta volna tőlem, hogy áldozzam fel Márkuszt. Hát mi a fele? Márkusz elmenekült. Nagyon jó. Nagyon jó. Szóval... Aha, lett volna más kifejletem is. Nem. A roham az nagyon rossz ötlet lett volna, de az, hogy feláldozzam szegény Márkuszt, tehát az tényleg a vége, tehát ez tényleg a vég, tehát egy te jó ég. És ha feláldoztam volna, akkor úgy... Ah. Na jó, folytassuk, mert ez nagyon rossz volt. Ez nagyon-nagyon rossz volt. Hello, Connor! Hogy találjam ki? Beszél Amandával. Hát induljunk el erre. Az a nagy kék nagyon vonzza a szememet. Ez micsoda? Szökőkút? He! Nem szökőkút, ez egy nagy mancs. Oké. Szóval ez nem tudom mi volt, de megtapisztuk. Ó, ez a befagyott tó? Amanda, ott van előttem. Szia, Amanda, miért állunk a tavon? És beszélnem kell vele a képről. Láttam mindent. A ma történtek után az ország a polgárháború szélén áll. A gépek lázadoznak a teremtőik ellen. Így az emberek megsemmisítik őket. Igen, ezt... Azt hittem, Kemszki hallottam. tud valamit. De tévedtem. Talán mégis. Csak rossz döntést hoztál. Érzelmes, hideg, maradj csendben.
Nem akartam belemenni a piszkos játékába. Nem volt okom megölni azt az androidot. Kemsky Connor sorozat, Amanda képe. Láttam egy képet Amandáról Kemskynél. Egykor a tanára volt. Amikor Kemsky megtervezett, egy hozzám ismerős felületet akart. Ezért választotta az előző mentorát, de miért fontos ez? Hát, bocsi, de érdekelt. Azt mondja, Szeb, ez a hely... Kemsky tervezte ezt a helyet? Mondjuk, Ő igen, alkotta meg, de azóta sokat fejlődött. Miért kérdezed? És semmi nem fog válaszolni. Egy titok. Nem mondott el mindent a deviánsokról, igaz? A te feladatod az, hogy válaszokat találj, Connor. Nem az, hogy kérdezősködj. Csak te akadályozhatod meg a háborút. És nem válaszol semmilyen A deviánsok. Találd meg őket. Ez az utolsó esélyed, Connor. És nem válaszol semmilyen kérdést. Ez mennyire jó volt már ez a találkozás. Elvették az ügyet. Az FBI átveszi. Mi? De közel Ezt mondom vagyunk. én is. Csak egy kis idő kell, és már... Hank, nem érted? Ez már nem csak egy nyomozás, hanem egy kibaszott háború. Ez túlmegy rajtunk. Itt nemzetbiztonságról van szó. Bazd meg! Nem veheted el most, hogy ennyire közel járunk. Eddig nem érdekeltek az androidok. Jézusom, Hank, döntsd már el. Azt hittem, örülni fogsz. De már nem kell sok hozzá. Mindjárt megoldjuk. Az ég szerelmére, Jeffrey, ne csináld ezt velem! Nem tehetek semmit. A gyilkosságiakhoz mész. Az android pedig a Cyberlife-hoz. Sajnálom, Hank. Vége van. Hát ez kellemetlen. Most akkor ez így... Nem értem, tehát hogy nem tud sikerült megoldanunk, ezért átadják az ügyet másnak, az FBI-nak, ugye? Beszélj Hankkel. Jó, de ez most így eléggé padhelyzetnek gondolom. Erőnk Connor, nem tudom, mit tudunk beszélni Hankkel, de... Csücsi. Több idő kell, magyarázat, nincs választás. Több idő kell? Egy kicsivel több idő. Csak ennyi kellett volna. Nem is ezt érzem. Szóval visszamész a Cyberlife-hoz? Hát, sem. Nincs választásom. Ott majd deaktiválnak és elemeznek, miért buktam el. Az igen. Mi van, ha a Gondoltam. rossz oldalon állunk, Connor? Hiszen ők csak a szabadságukért harcolnak. Nem emberek hibás, sajnálna, semmi kétség. Ha a deviánsok fellázadnak, abból káosz lesz. Megállíthattuk volna. De már túl késő. Amikor nem ölted meg azt az androidot Kemskynél, Igen. a helyébe képzelted magad. Empátiát mutattál. És az empátia emberi érzelem. Nem deviáns, eltökélt, zavarodott hideg. Nem vagyok deviáns, Hank. Én egy gép vagyok. Semmi több. Őszinte barátok, kiváló tiszt. Tudom, hogy nem volt mindig egyszerű. De hálás vagyok, hogy önnel dolgozhattam. Mire végig Ezt nem csak a gondolnám társalgási válaszomat, funkció lejeleztük. mondatja velem, komolyan gondolom. Vagyis, azt hiszem. Annyira emberien viselkedik már szegény Connor. Már csak ahogy ül, meg ahogy itt beszél. van a pöcsfej, Perkins. Az FBI-nál nem vesztegetik az idejüket. Nem adhatjuk fel. A válasz a bizonyítékok között lapul. Ha Perkins megtalálja, akkor vége. Nem tehetünk semmit. Hallottad Fowlert? Levett az ügyről. Segítenie kell, hadnagy. Idő kell, hogy nyomot találjak a bizonyítékok között. Tudom, hogy ott van a megoldás. Connor, figyelj! Ha nem oldom meg ezt az ügyet, a Cyberlife meg fog semmisíteni. 5 perc. Egyen meg. Ennyit kérek. 5 perc? Connor. A kulcs az íróasztalomon van.
Igyekezz, nem azt Időt mondtad, nyer hogy sietsz. nekünk? Vedd el a kulcsot Hank asztaláról. Perkins! Gyere ide, te kibaszott faszopó! Elég legyen, hadnagy! Húzzatok el! Eresszetek! Elment az esze. Elmosok még egyet. Oké, hogy ő így nyer nekünk időt. Oké, hová kell mennem? Arra, jó. Úristen. Úristen. Mondom, elcsalja valamerre az ember. Nem oda ment verekedni. Hé, csicska! Hozzám Ajaj. beszélek, Segfej. Hová mész? Ide nem jöhetnél. Vagy ezt neked senki nem mondta? Le lettem véve az ügyről. Nyilvántartásba veszem a nálam lévő bizonyítékokat, és indulok. Jó, Istenem. Helyes. De légy Ne tarts fel. Az androidok manapság valahogy könnyen kigyulladnak. Ajaj. Csicska. A srác, hogy mindig nem szimpi. Na, menjünk Connor, mert a srác sok időt vett el azzal, hogy dicsekedjen nekünk arról, hogy nem tudom, bolond. Oké. Igen, Hanknak a kulcsába bejöttünk. Hank jelszava. Hanknek Vajon mit Azt nem választana mondtam, egy mi a keményfejű jelszó. rendőrhadnagy? Azt mondja, hogy születésdátum 1, 2, 3, 4, kurva jelszó. Oké. Nyilvánvaló. Nem volt időm gondolkodni, de az 1, 2, 3, 4, 5, 6 az nagyon bagatell lett volna. Hol van Jericho? Azt A hittem válasz valami, valahol itt lesz. nem tudom, kutyus neve lesz, vagy hasonló, de nem. Haj, Hank. Jó, oké, nézzük a bizonyítékokat. Gondolkodj már! Azt kérjük, ismerjék el a méltóságunkat, a hitünket és a jogainkat. Együtt, békében élhetünk egy jobb jövőt építve emberek és androidok számára. Ez az üzenet egy nép reménye. Életet adtak nekünk, és most ideje, hogy szabadságot kapjunk. Marcus, merre bujkálsz? Tedd le, mert csak az időnket húzzuk, ez egy felvétel volt. Hát oké, szóval bizonyíték között semmi. Nyomok. Keresünk Jericho-t. Még van valami. Ja, hogy csak az... Aj, ne húzzuk már az időt, könyörgöm. Szóval akkor... A deviánsok egyike, ami meghekkelte a tévéadást. Ez biztos tudja, hol bujkálunk. Ó, hiányzik vele komponens. Az android, aki megölte a gazdáját. Igen. Benne viszont van minden. Itt meg szegény Daniel. A deviáns, aki túlszul ejtett egy gyereket. Azt mondja a 471-7G. Ezt valahol láttam.
láttam? Igen, neki kell. Jó van. Na nézzük, Daniel mond nekünk bármit, hát ha mond valami okosat. Hello! Hazudtál nekem. Megbíztam benned és hazudtál. Ó, basszus. Magyarázat. Megölted volna azt a gyereket. Nem tehettem mást. El kell jutnom Jerichoba. Tudod, merre van? Hiába kérdezed. Nem tudok semmit Jerichoról. Ó. De remélem egy nap megfizetsz azért, amit velem tettél. Ez kellemetlen, ez kellemetlen. Viszont, ha jól láttam, akkor az utolsóban is csak egy komponens kell. 3983V. Ott nincs. 3983VX, igen, megvan. Nem állunk jó időben. Hello? Sötét van. Hol? Aha, nem lát. Hol vagyok? Közvetlen segítség. Deviáns vagyok. Mint te. Segíts nekem. El kell jutnom Jerichoba. Én nem ismerem fel a hangodat. Nem tartozol közénk. Nem árulok el neked semmit. Most hagyd magamra! Hát ez nagyon jó. Aha, ezért hívott, azért jöttem, hogy ezért mondta, hogy jöjjek ide, hogy hangmintát vegyek. Azt kérjük, ismerjék el a méltóságunkat, A hitünket és a jogainkat. Na. Most már menjünk innen. Ennyi az idő. Még van 3 perc. Jól van. Igen. Ki van ott? Ki vagy? Utána az már küszöndje. Minden rendben van. Ne félj. Markus, Fú, de jó volt, hogy szétnéztem. te vagy az? Próbáltalak elérni, de sajnos megállítottak. Hála neked, nem sikerült megállítaniuk. Konrad. Megmentette Jerichót. Mindenki jól van. Most már hazajöhetsz. Áruld el nekem, hol van Jericho. Indulnunk kell. Hogy hol van Jericho? Persze. Elmondom neked. Markus? Te vagy az, Markus. Ne hagyj magamra! Ne hagyj... Mi történt itt? Úgy tűnik, valaki járt erre. A francba! A riasztó gyorsan! Hú, ha nem nézek szét, hogy úristen ott még mutathat, akkor ez nem lesz meg. Ó, szóval itt benne. Lett volna gondolom a bukásunk is. Jó, ez nagyon-nagyon-nagyon érdekes volt. Húha, nem nézek oda mögém, hogy úristen mutatom megint a bizonyítékokat, akkor ez nincs meg. Nagyon nem lett volna meg. Hello, nos, volt egy kis OBS leállás, de azonnal folytatjuk. De jó, hogy még időben észrevettem. Szia, Chloe! Szia! Igen, leállt az OBS. Na, folytassuk. Várjon! Hello? Biztos folytatni akarja? Lehet, hogy csak hagynia kéne, ahogy van.
Igen, folytatni szeretném. Ahogy óhajtja. Mi volt ez, hogy hagynom kéne, ahogy van? Jézusom! Igen, őket hiányoltam eddig, hogy ők nem voltak benne. Oké, szét tudunk nézni. Oh. Tovább. Mivel az összes androidot begyűjtik a hatóságok, az ország lassan leáll. A kórházak és iskolák bezárnak, szakadozó vízellátás, áramszünetek és hálózati hibák várhatók. A legaggasztóbb, hogy a fegyveres erők az aktív állományok 2/3-át elvesztették. Inkább kapcsoljuk vissza a zenét. Hát jó, ha azt nevezhetjük zenének. Az egész városban razziák folynak. Mindenki ideges a történtek miatt. Minden rendben lesz. Mindjárt ott vagyunk. Hát ez nagyon aggasztóan hangzott, meg látszódott. Jaj. Szegény Alice, majdnem benhagytam az autóban. Találd meg Oké, a Jericho-ból az utunk. Kicsit tovább az úton. Van egy Jericho nevű teherhajó. Keressétek Marcust, ő majd segít nektek. Az utolsó busz a határ felé éjfélkor indul. Mindenképp legyetek rajta. Kint biztonságban lesztek. Érdekes, hogy Jericho-ban vagyunk. De kezdetnek elég. Azt hittem, ő visz ki minket a határig. Ontárióban él, odaadtam a címét. Ő majd elrejt titeket, amíg veszélyes a helyzet. Te egy nagyon bátor kislány vagy, Alice. Megérdemled a boldogságot. Köszönünk mindent, Rose. Legalább valaki jó volt tényleg. Ha átértetek, rendben. Legyetek óvatosak. Vigyázz rájuk. Ő tényleg jó volt velünk. Gyerünk, hölgyek. Jobb, ha megyünk. Keresd meg Jericho-t. El kell érnünk a buszt. Egy ember volt velünk legalább, jó. Connor? Ja, igen, mert megtaláltuk az utat. Ó, igen, csak egy android fog oda találni, hát persze. Találd meg Jericho-t. Oké, szóval Connor is Jericho-ba tart, értem. Értem, szóval kezdenek összefutni a szálak. Oké. Mondjuk azokat kik? Még mindig rohadt szép, ahogy esik a hó. Annyira szép. Ajá, gyertek ti is, ne maradjatok le. Elcsúsztam. A hatóságok elrendelték, hogy az összes androidot be kell szolgáltatni a legközelebbi gyűjtőponton. Ha aggódnak a biztonságukért, akkor hívják a képernyőn lévő számot, és a hatóságok kimennek önökhöz. Semmiképp sem próbálják saját maguk megsemmisíteni az androidjukat. Kiszámíthatatlanok és erőszakosak. Keresünk egy meleg helyet, Alice. Mi ez a híradás már megint? Micsoda? Jó Isten! Erre a sarok. Szemrevelés nélkül lemészárolták. Az egész városban razziák vannak. Androidokat akasztottak fel a futbolton.
Ezek az emberekkel való tudom, hogy csak képek, de teljesen embereknek néznek ki, és csak szabadságra vágynak. Az összes katonai android semlegesítése után az északi sarki területen tartózkodó amerikai erők visszavonultak, szabadon hagyva az utat az oroszok előtt. Azonban forrásaink szerint úgy tűnik, hogy rejtélyes módon az orosz erők is visszavonultak. A Kreml jelenleg még nem kommentálta az esetet, de lehetséges, hogy az orosz hadsereg hasonló krízist élt át. Érdekes. Keresünk egy helyet Alice-nek, mondjuk azt nem tudom, hogy hol, de menjünk erre. Az Egyesült Nemzetek Szervezetének elnöke... Oké, aha, oda. Aztán fel tudunk már ide. Ja nem, meg nem tudunk fel. Úgy néz ki, a harmadik világháború veszélye eloszlani látszik. Egyelőre. A híradás nagyon kellemetlen. Hogy érzed magad? Egyszerre fázom és melegem van. Ó, szegény. Ne legyen már semmi baja a végéig. Oh. Nagyon, nagyon félek, hogy Alice-nek valami problémája lesz. Maradj vele. Megkeresem ezt a Marcust. Nincs sok időnk a buszig. A pályaudvar pedig a város másik végén van. Tudom, de kellenek az útlevelek. Ez mondjuk igaz. Valamit tudnod kell. Alice-ről. A buszon majd megbeszéljük. Mindjárt jövök. Maradj Alice-szel. Én nem tudom, mit akar mondani nekünk Luther, de már harmadjára kezdett neki ennek a... Ó, ide ért Connor. Szóval harmadjára kezdett neki a monológiának, szóval most ő érzi, hogy beteg? Azt mondja, hogy keresd meg a vezetőjüket, ugye ez, hogy senki sem legyen észre. Oké. Szóval nem tudom, mi lesz Alice-szel. A hatóságok elrendelték, hogy az összes androidot be kell szolgáltatni a legközelebbi gyűjtőponton. Ha aggódnak a biztonságukért, akkor hívják a képernyőn lévő számot, és a hatóságok kimennek önökhöz. Semmiképp se próbálják saját maguk megsemmisíteni. Valami itt volt. Aha, azt az androidjukat. Kiszámíthatatlanok és erőszakosak lehetnek. Semmi rosszat nem tettek. Erre a zsaruk. Szemrebelés nélkül lemészárolták őket. Mindenhol androidok voltak. Aztán jött a rendőrség és... Ezek bombák? Tüzet nyitottak. Hajó alá aknázza. Aha. Teljesen embereknek néznek ki, és csak szabadságra vágynak. Az összes katonai android semlegesítése után az északi sarki területen tartozó... Szóval most mi már azt keressük, az szép lesz. Szabadon hagyva az utat az oroszok előtt. Azonban forrásaink szerint úgy tűnik, hogy rejtélyes módon az orosz erők is visszavonultak. A Kreml jelenleg még nem kommentálta az esetet, de lehetséges, hogy az orosz hadsereg hasonló krízist élt át a saját androidjai között. Senki nem észre. Aha, ő is srác volt, akit üldöztünk mi. Jó, erre menjünk. Úgy néz ki, a harmadik világ... Tudom még valamit nézni. Háború veszélye eloszlani látszik. Egyelőre. Volt valami, vagy én vagyok aksi? Tényleg volt valami. Minden kétséget kizáróan bizonyítja, hogy ezek a meghibásodott gépek valós veszélyt jelentenek. Eljött az idő gépeik megsemmisítésére. Mielőtt ők tették meg velük. Hát kicsit sem vagyunk gyanúsak. A gépek teljes káoszba taszították volna Detroitot. A hatóságok elrendelték, hogy az összes androidot be kell szolgáltatni a legközelebbi gyűjtőponton. Ha aggódnak a biztonságukért, akkor hívják a képernyőn lévő számot. Nézzétek, az ott a két lány, aki meglépett. Semmiképp se próbálják saját maguk megsemmisíteni az androidjukat. Kiszámíthatatlanok, és Jó. Elvesztél. Keresel valamit. Önmagadat keresed. De azt hittem, hogy lepuktunk. Oké, ez ismét Kara. Vele pedig gyógyszerék vezetőjét keressük. Erre a zsaruk. Szemrebelés nélkül lemészárolták őket.
Nem lehet kapcsolni ezt a híradót, mert idegesít. Ó, nézzétek, szia én! Embereknek néznek ki, és csak szabadságra vágynak. Vicces. Ja, ott van. Összes katonai android semlegesítése után az északi sarki területen tartózkodó amerikai erők vissza... Kapcsolja ki valaki a tévét, mert nagyon idegesít már. Te vagy Markus. Szia, Markus. Egy kislánnyal és egy androiddal vagyok. Szűk 2 óra múlva indul a buszunk, és útlevél kellene. Kijárási tilalom van. Mindenhol katonák vannak, és táborokba szállítják az androidokat. Oh. Szerintem inkább maradjatok. Igazad lehet. Itt biztonságban lehetünk egy ideig. Az egyik társunk a külügyminisztériumnak dolgozott. Nála biztos vannak digitális útlevelek. Na, ez legalább egy jó hír. Megkérem, hogy adjon nektek. Köszönöm. Na most akkor itt maradunk. Azt mondtad, egy kislánnyal vagy. Az emberek utálnak minket. Miért vigyázol rá? Kötődés, nincs különbség, titok, ha nincs különbség. Nem érdekel, hogy ember vagy android. Egyszerűen csak fontos nekem. Hát igen, behozni egy ember kislányt ide érdekes döntés, de... Szeretjük annyira Alice-t, hogy ne legyen semmi baja. Kapcsoljatok ki. Menjünk vissza hozzájuk. Az a feladatunk? Aha, az a feladatunk jól van. A rendőrség bátorsága és elkötelezettsége nélkül a gépek teljes káoszba taszították volna. Ja, Istenem, Istenem. Alice? Alice? Mi? Nem. Nem, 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 nem. Nem. Ugye nem mondjátok komolyan. YK 500. Ezt akartad mondani? Mindig is tudtad. Csak nem akartad elfogadni. Ez... Anyára vágyott. Te pedig egy gyermekre. Kelletek egymásnak. De mit számít? Kevésbé szereted most, hogy tudod, közénk tartozik? Nem, de... Alice szeret téged, Kara. Jobban, mint bárki mást a világon. Ő lett az a kislány, akire vágytál. Te pedig neki az édesanyja. Ó, szegénykém. Mindegy, ki voltál. Hisz az lehetsz, akivé válnod kell. Talán ez az élet értelme. Jól mondott, kedves óriás bácsi. Hát ez most nagyon... De nagyon nem tudom. Ja. Végig tudtuk. Jézusom. Ez nagyon meglepett most. Klára, valami baj van? Megölel. Meg távolságtartás. Örökre együtt leszünk, Nem, igaz, Klára? megöleljük őt. Igen. Örökre. Hát én most teljesen sokkolódó vagyok, halljátok. Nekem most kell 3 másodperc. Oh.
akkor ő mindvégig... Nem baj, csak értitek, most ez így ilyen... Jézusom. Akkor ezt akarta elmondani. De akkor legalább nem lesz semmi baja. Legalább ennyi. Jaj, szegénykém, szegénykém. Na jó, folytassuk. Ez nem változtat semmin számomra. Jó, mindenki megmenekül. Fogyóban van a kékvér és a biokomponens. A sebesültek meg egymás után állnak le. Warren elnök szerint pedig fenyegetés vagyunk a nemzetbiztonságra. Valamint rajtaütések zajlanak. Az androidokat megsemmisítő táborokba viszik. Teljes a káosz. Lemészárolnak minket. Az egész a mi hibánk. Ez nem történt volna meg, ha nyugton maradunk. Igen, ott. Megmutattuk nekik, hogy kik vagyunk. Nem akarok háborút, de még a halál is jobb a szolgaságnál. Hát, nem erre a válaszra vágytam, hogy ezt mondd, de erre... Mi értelme a szabadságnak, ha senki nem éli meg? Dühös, keserű megbánás nélkül. Néha engem is elvakít a harag. De mindig a népünk volt az első. Ne egymással harcoljunk. Együtt vagyunk erősek. Igaza van. Csak az számít, hogy mit teszünk most. Markus? Összetűzés, párbeszéd, továbbrejtőzés. A beszéd az egyetlen út. Egyedül megyek. Megpróbálok beszélni velük. Ne tedd ezt, Markus. Még egy öngyilkos. Megölnek. Lehet. Küldetés Markusnak, nagyon jó. De meg kell próbálnom. Ha nem térnék vissza, rejtőzzetek el. Gyere vissza. Értesd meg velük a céljaidat. Csak maradj nyugodt, és meghallgatnak. Hát, Josh, nem tudom. Az a baj, hogy mintha úgy érezném, a játék szeretné, hogy feláldozzam Markust, mert másodjára érzem ezt. Szomorú, dühös, elgondolkodó, keserű. Mondjuk elgondolkodó. Századok óta öldösik egymást, mert más a bőrszínük vagy a vallásuk. Nem fognak megváltozni soha. Most én rosszat nyomtam? Hogy ez most nagyon keserűnek hangzott. Az erőszak a génjeikben van. Elkezd a hangom. Nem állíthatnak meg minket. Sokunkban reménykeltesz, Markus. Ahogy bennem is. Kedves tőled. A mai nap egy deviáns érkezett, aki ellopott egy teherautónyi radioaktív kobaltot. He? Azt mondta, otthagyta valahol Detroitban. Robbantásra készen. Meggyőztem, hogy adja nekem. Istenem. Add azt így nagyon gyorsan. Most nem veszíthetünk, Markus. Ha az emberek felülkerekednek, a népünk kihal. Ez lehet az egyetlen esélyünk, ha baj történik. Megtartás, utasítás. Add ide. Remélem nem kell használnunk. Hát, biztosan jobb helyen van nálam, mint a csajszínál, tehát hogy... Bármi is lesz holnap. Szerető. Azt akarom, hogy tudd. Örülök, hogy megismertelek. Megcsokkol, ne csokkold meg... Oké. Hát legalább Markusnak is lesz happy endingje. Mármint értitek, hogy lett egy barátnője. Megkeresem a többieket. Mondjuk el nem gondoltam, hogy ilyen is lesz itt. Vigyázz magadra. Fontos vagy nekem. Köszi, köszi.
Nem tudom, a lány elég életveszélyes, hogy így folyton robbangatni, meg lövöldözni akar, meg bosszú, meg ilyenek. Hát, csak nem lesz most olyan. Ó, esik a hó, de szép, még mindig. Egy Connor. De szia, Connor. Szép munka, Connor. Meglelted Jerichót és megtaláltad a vezetőjüket. Most intézd el Marcust. Élve fogd el. Élve fogd el. Ez micsoda már? A parancsom szerint élve kell lesz. Jó, ajtok egy másodpercet, ne bekönnyezd a szemem. Ajjajjaj, nem tudom itt még mi lesz, itt nem tudom még mi lesz, de... Most nagyon-nagyon-nagyon megrémültem, hogy még ezek egymásra fognak beszélni. Pillanat csak. Olyni. Na, most már látok rendesen. Most akkor mindkettőket én fogom irányítani? Na jó, folytassuk, csak nagyon kiszáradtam. De cseppet sem fogok hezitálni, ha okot adsz rá. Névelés, ellenszegülés, fenyegetés. Mit művelsz? Közénk tartozol. A saját véredet árulod el. Aha, tényleg én nyertünk. Megfélemlítés, utasítás. Elég, most velem jössz. Meggyőz kérés. Egy semmi Mi vagy a fele, hogy én így? Csak egy eszköz, ami szolgálja őket. Te ennél több vagy. Mind többek vagyunk. Az ügyünk kérdés, ismerlek téged. Nem értem, most mindkettőket én irányítom? A híres deviáns vadász. Meg kéne győznöm a másikat, oké? Hisz megtaláltad, amiért jöttél. Visszafigyelmeztetés, elég hallgatás. Ne mozdulj, vagy lövök. Most le kell lőnöm? Összezavar kérdés, alás, zavarjuk össze. Mondd csak, sosincs benned kétség. Sosem tettél valami észszerűtlent, amit egyszerűen nem lett volna szabad? Ami a programodon túlmutat. Kérdés, harcba hívás, alás, kérdés. Sosem érdekel téged, ki is vagy valójában. Egy programnak engedelmeskedő gép, vagy egy élő lény, amelynek tudata van. Úgy hiszem, eljött az idő, hogy feltedd ezt a kérdést. Ideje döntened. Vágy deviánsáv, maradj gép. Jó Istenem! Oké, szóval így leszünk mi deviánsak. Mondjuk oké, ezt azt nyomom. Y, oké. RB. Meg B. De nem esik kezemre. Még egyszer RB. Na hát. B. Oké, akkor megint LB. X. Kombinációk amúgy. Te jó ég. Deviáns lettem. Connorral. Amanda elárult. Nagyon jó. Megtámadják Jerichót. Mi? El kell tűnnünk innen. Francba.
Ó, te jó ég! Ó, te jó ég! Ez nagyon rossz lesz, már most érzem, ez a támadás. Mi a baj, Kara? El kell tűnnünk innen. Szegény Connorból deviáns lett. Gyerünk! Mozgás, mozgás, mozgás! Basszus, basszus, basszus. Packányok az útvesztőben. Gyerünk, Kara! Jönnek! A folyosó erre van! Kövess! Jövök! Erre! Gyorsan! Gyerünk, Alice, gyerünk! Fuss el! Jó ég! Ki kell jutnunk innen! Befelé! Gyorsan! Oh my god! Gyerünk, gyerünk! Gyere, Alice, nem maradj le szívem! Mi a... Én tudtam, hogy ez nem lesz jó. Jönnek. A társaink a hajófenékben rekedtek. Üzen, Simon, helikopter, üzen. Menjetek a második és a harmadik szintre, ott kijuthattok. Hol van Simon és Josh? Nem tudom, külön váltunk. Helikopter, Jericho felrobbantása. Fel kell robbantanunk Jerichót. Ha a hajó süllyed, kiürítik és elmenekülhetünk. Nem tudjuk. A robbanóanyagok lent vannak, és mindenhol katonák hemzsegnek. Igaza van. Tudják ki vagy, és el fognak kapni. Segíts a többieknek, utánatok megyek. Markus! Nem tart sokáig. Ez most komoly? Nem hiszem el, nem hiszem el. Oké, akkor mindenki elfele fut a katonáktól. Markusszal a katonák felé futunk, értem. Ez Jericho vége. Mentsd meg a népünket. Ó, szegényké. Ha ott a nyíl, arra felé kell menni. Átvert minket a nyíl! Átvert a nyíl! Ó, Jesus! Bármivel próbálkoznak. Lőjétek le őket. Értettem, megerősítve. Húha! Túl késő! Mentsd magad! Védd meg Alice! Nem fogunk itt hagyni. Nehogy hagyjuk ott. Nem hagyhatjuk itt. Nem hagyjuk ott. Segíts! Gyerünk! Gyerünk, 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 gyerünk. Oh my god! Nem mozdulj! Nem kellett volna. Nem sodorhatod veszélybe Alice-t. Menjetek, mielőtt megtalálnak. Mi lesz veled? Mit fogsz tenni? Én meg leszek. Most csak Alice számít. Nem akarlak elveszíteni. Ne félj. A határnál találkozunk. Ó, Istenem. Addig vigyázzatok egymásra. Most ide hoztuk őt, hogy itt hagyjuk? Ó, Istenem. Rejtőzzel. Oh, oda. Meghallod a kint, Kara. Nyisd ki az ajtót. Kinyitni. Jó, gyere. Hajrá, Kara, hajrá! Elhibáztam egy csomót. Jól vagy? Igen, jól vagyok. Gyere, menjünk. Oh my god. És beengedtük őt, hogy meg is ölje? És megölte?
Nem látom. Igen. Jézusom, mennyit hibáztam, de jó, hogy túléltük. Oké. Keressétek a vezényeket. Most annyilat követtem? Igen, jó, mindig. Közbeavatkozást nincs között. Markus, megmentettek. Menjetek! Gyerünk! El nem hisztek, mennyire aggódom, hogy elrontam. Na jó. Jó, arra. Hol a nyilam? Nem mozdulj! Jó, oké. Oké. Markus! Ez Markus! Menjetek! Gyorsan! Nem gondoltam, hogy tudok bármit is csinálni, de hál' ezek szétnéztem. Hol a nyíl? Elhagytam a nyilamat! Jól van, jó felé jövök. Fú. Fú. Josh! Nem szeretem ezt. Igazán segíthetnél? Gyorsan, erre! Menj Northhoz, majd csatlakozom. A kijárat! Megcsináltuk, Alice! Futás! Oh, Jesus! Feküdj! Te jó ég! Ne mozdulj! Ó, Alice, nem mozdulj meg, szívem. De nem fog minket meglőni így is. Ó, te jó ég, ó, te jó ég, nem mozdulj, Alice, ne lőj meg, ne lőj meg, ne lőj meg, ne lőj meg, please. Please. Oké. Gyertek, menjünk vissza! Húha. Most sem felkelhetek? Oké. Majdnem tovább futottam. Gyorsan, menjünk innen. Úristen, most nagyon-nagyon-nagyon megijedtem, hogy lerőlnek minket a földön. Oké, akkor Markusszal még itt a bombát kell aktiválnunk. Isten! Nem mozdulj! Menj a többiekhez! Ha tudnátok, mennyire stresszelek. Aktiváljuk. Jézusom! Nagyon koncentráltam.
Márkusz, futás! Na itt vannak a többiek is, helyes. Felrobban, menjünk! Ja, fussál, Márkusz, fussál! A betű. Oh! Túl késő, Markus. Nem tehetünk érte semmit. Ez, hogy túl késő. Menj meg, futás. Ah. Erre! Futás! Fú, de megijedtem. Oké, most egy Connor kilejtjük, nice! Menjél, Connor, menjél! Futás, gyorsan, gyerünk! De jó ég, rendesen... Oké, jön még valami? Felrobbantottak egy robbanószert. A hajó süllyed, uram. Elhagyjuk a terepet. Minden egységnek elhagyni a hajót. Evakuálás! Még nincs vége, Markus. Mondd, hogy vége. Mondd, hogy vége. Mondd, hogy vége. Nem mondom. Csak gondolom, hogy rettentően megijedtem, hogy elrontom, hogy... Azért hibáztam egy párat, de hála az ének senkinek semmi baja. Oké, Markus elmenekült. And Josh, meg Connor is nagyon jó. Halljátok, ez... Jézusom! Mennyi minden történhetett volna még, de hála az égnek. Na jó, hát nem tudom, hogy ez így jó lesz nekünk, de... Fú. Én azt mondom, az OBS leállásnál rosszabb nem lehet, de hát itt volt. Majdnem. Megmenekültünk. Na ez húzós volt, ez nagyon húzós volt. Na jó, innen folytatjuk, mert ez most már hivatalosan is a videó vége. Jaj. Na, folytköv. De jó, jé.